Sziasztok, én Gábor vagyok, és ebben a videóban a Multi Theft Autót fogjuk letölteni, meg a GTA San Andreast. Na, kezdjük is el. Már erre gondolkoztam, beírjuk a böngészőnkbe, akinek milyen van. TPB. Apácska, üt is itt. Csak TPB. Itt a legelsőre kattintunk. És akkor ide beírjuk, hogy GTA San Andreas keresés, és akkor itt a nagybetűsre a GTA San Andreas mindig nagybetűre, akkor az 8-ra kattintunk. Igen, és akkor, ahogy tudja mindenki, Get is Torrent. És akkor itt most nekünk be fogja adni a torrentet, nektek ki be fogja adni a torrentet, és akkor azt okoljátok le, de nekem már le van töltve, úgyhogy én már nem tudom, oké? Akkor ennyi is lenne a GTA San Andreas, akkor most beírjuk ide, hogy Google, már nekem azt kell beírni, Google, és akkor ide beírjuk, hogy Multi Theft Auto, itt van, és itt is a legelsőre kattintunk. És akkor itt Dovlan. Fájlmentése. És akkor itt elkezdi nektek tölteni. De én már nem fogom letölteni, mert ugye már én letöltöttem. Na. Szóval ez a videó ennyi is lett volna. Ha tetszett, iratkozz fel a csatornámra. És lájkold meg. Csöztök!